Hölgyeim és uraim, üdvözlök mindenkit, a Food Guide csatornán, Csaba vagyok. Elérkeztünk a második szendvicshez. Ugyebár az előző epizódban megláttuk a mexikói csirkés szendvicset, és most egy amerikai Carolina vagy Carolina nevezetű szendvicset fogunk megkóstolni. Ez a VB idejére lett kiadva, tehát ez csak július 14-ig lesz elérhető, utána majd valami más akció lesz. Na de most miért van így, az én kezem teszed fel a kérdést? Hát mert kis szemfülesek vagytok, és észrevettétek a karom közti differenciát, de hogyha nagyobb horrolt akartok látni, akkor remélem ez így jobb. Igen, mert ugyebár ételfutár vagyok, kint van a kezem az ablakon, szépen lepirul, ez már nem annyira. És még mindig tök meleg van. Tehát lássunk is neki, ne is húzzuk az időt. Mi van ebbe a szendvicsbe? Van benne 2 darab húspogácsa, van benne 2 szelet cheddar sajt, van benne bacon, pirított ropogós hagyma, grillezett hagyma, meg van benne a Carolina szósz, ami ilyen barbecue-s, édeskés, füstös ízt ad az egész burgernek. Na, most akkor távolós kérdés mindenki felteheti. Normális mennyiségű sült krumplit kaptam, vagy ugyanolyan fél adagot, mint a múltkor. Figyelem! Ta-da-da! Többet, mint a múltkor. És még itt is van 2. Na, ennyike. Ez jön a kukának. Egyre nem tépehezem a mikrofont, mert most tesztelgetem, hogy hol lenne jó kiadásban. De lehet, hogy majd addig fogom tologatni, hogy majd ide leteszem az asztalra, mert annyira érzékeny ez a kis cucc, hogy fantasztikus. Na, medium méretben vettem a menüt, szóval medium krumplit, medium üdítővel, és ez volt 10 font és 99p. Tulajdonképpen mondhatjuk úgy, hogy 11 font. Igen. Ez a nagy burger szerelmesei imádni fogják, megpróbálom valahogy így lezúzni, hogy lássátok így a dobozban. Nekem eddig az első helyem, itt a McDonald'snál, burgerek közül a Big Tasty volt, de egy hatalmas szentségtörést követtek el a Big Tasty-vel, mert kb. Fele akkora lett itt Angliában. Ha jól tudom, otthon még nem, de itt Angliában összement a Big Tasty. Tulajdonképpen kapsz egy sajtburger Big Tasty szósza, és az már nem Big Tasty, hanem Small Tasty. Hú, ez amúgy szép adag. Ja igen, és előre elnézést kérek mindenkitől, mert ezt a szendvicset kulturáltan megenni nem lehet. Aki meg tudja enni kulturáltan, annak gratulálok. És ott fityeg kifele belőle a bacon. Ja, a salátát nem is mondtam a felsorolásból. Tehát 2 húspogácsa, 2 szer cheddar sajt, van a saláta, pirított hagyma, a grillezett hagyma és a Sweet Carolina barbecue sauce. Ez amúgy jó adag. Na, itt betámasztjuk valahogy, hogy ne csúszkáljon majd szét. A hús az szuper jó szaftos, akkor plusz ami még ugyebár a szósz is jó benne, az is ad neki egy kis krémességet. Nekem bejön. Most értem el a kis pirított hagymákhoz. Ez a pici kis roppanóság, ez pont kell bele. A Carolina szósz az ez.
Aztán most sokkal barbecue-sabb lesz, mert én nem vagyok oda a barbecue szószért. Aki itt a környezetemben van és ismernek, tudják, hogy a barbecue szósz az nálam az nem bejövős. De viszont ez az édeskés, füstöskés íz nem annyira dominál a barbecue szósz. Lehet érdezni rajta a barbecue szószt, de nem olyan vészes. Én nem vagyok oda érte barbecue szószért. Grillázat hagyma is, de jó. Tessék, ott vannak a hagymák. Hát elég gusztustalanul néz ki, tudom így már ilyenkor. Grillázat általában itt Magyarországon hívnák úgy, hogy karamellizált hagyma. Hogyha Michelin csillagot akarnánk adni neki, de jó a grillázat hagyma is. Elnevezés. Mert ugyanígy meló után hazajöttem, és elkezdtem csinálni a videót. Ti vagytok az elsők. Na meg az, hogy én meg rohadt éhes voltam. Megint csak. Amikor ezt a szendvicset elselkedtem a McDonald'sba, szóval szétesett. És most láttam rajta valami olyan fogást, amit még mai napig sem tudok, hogy nem esett szét. És hogyha megnézitek, tudom, megint csak gusztustalan, nagyon jó szaftos. Tehát jó ez a szendvics. És nálam a Meki ranglistában, hogyha létezne ilyen, akkor most ez van az első helyen. A Big Tasty, a Small Tasty az meg lenték csúszott. Már az előbb a mikrofon beütöttem az asztalba, úgyhogy ezt már hallani fogjátok. Mindegy, majd kitalálom, hogy hol lesz a jó helyem. Ez nagyon finom ez a burger, ez nagyon jó. És hogyha a large menübe veszed, akkor meg 60 pivel kerül többe. 60 pennével kerül többe. Azért mondom mindig, hogy PPP, mert nem pennének hívják, hanem P-nek. Vagyis itt úgy nevezik. Na. Dobozát azt azért nem akartam emelgetni még az elején, mert benne volt a szendvics ugyebár. Hát a doboz az meg így néz ki. Tehát Sweet Carolina Barbecue Stack. Csak az erről is tudjak véleményt mondani. De viszont szerintem senkit nem érdekel. Tehát ezzel a menüvel, ha úgy veszük, meg vagyok elégedve, de ízre jobban bejön, mint a Mexican Chipotle Chicken. Amúgy sem vagyok egy túl nagy csirkés, úgyhogy ez így nekem ez így nagyon jó, azért is csúszott fel az első helyre. Ugyebár a két hús nem volt kiszáradva, szaftos volt, jó volt hozzá a szósz, a pirított hagyma, a grillezett hagyma, volt benne bőven saláta, volt benne két szép darab, mi az, bacon, úgyhogy meg volt itt az a kis füstöskés, kellemes ízvilág. Hát ez a videó így ennyi volt. A következő videónál viszont már egy olyan éttermet fogok nektek bemutatni, ami Magyarországon nincs, de volt, és lehet, hogy majd lesz. Ez nem más, mint a Wendy's. Addig is kitartást kívánok mindenkinek, köszönöm szépen, hogy ma is itt voltatok velem, sziasztok!